Arra a kérdésre, hogy ki az ügyfeled, azt válaszolod, hogy vállalkozók, KKV, vagy akinek ez segít, akkor van egy komoly problémád. Mert ha nem tudod pontosan, hogy kinek beszélsz, akkor a marketinged igazából senkinek nem szól. A weboldalad lehetne bárkié, a posztjaid túl általánosak, az ajánlatod nem üt elég nagyot, az áraidat pedig a piaci átlaghoz igazítod, mert nem tudod, hogy kifizetne érte szívesen többet is. Ez az egyik leggyakoribb hiba, amit vállalkozóknál látok. Nem azért, mert nem okosak, hanem mert sokan soha nem tanulták meg azt, hogy az ügyfél nem egy nagy tömeg, hanem egy pontosan meghatározott ember, nagy típus. Van egy egyszerű gyakorlat. Vedd az utolsó 5 ügyfeledet, nézd meg, kivel volt a legjobb dolgozni, ki fizetett rendesen, kinél volt kevés surlódás, ki értette meg legjobban az értékeidet. Ami közös bennük az ideális ügyfeled első verziója. Készítettem egy ingyenesen letölthető checklistet a 10 leggyakoribb hibáról, ami visszafogja egy vállalkozás növekedését. Töltsd le, nézd végig, és jelöld be, melyik az, ami most nálad is pénzt, időt vagy energiát viszel.